Szikes mocsárrétekkel tagolt, néhol több kilométer széles nádas rajzolja ki Eurázsia legnyugatibb sztyepptavát, a Fertőt. Fertő-Hanság Nemzeti Park. Kultúrtájba símuló ősi lábvilág. A múltat idéző, itt felejtett lábvilágot ma már ember alkotta kultúrtáj öleli körbe. A zsibongó nádi világban most fagyos csend honol. A jégbe zárt tó kis oázisai, a szabad vízfelületek ilyenkor kincset érnek. A vízimadarak mozgásukkal hullámoztatják a lihogók felszínét, nem engedik azt befagyni. De manapság egyre ritkábbak a fagyos napok. A bioszféra rezervátum fokozottan védett nádi rétjeit zavartalanul járják a szarvasok, felettük rétisas pásztázza a partvidéket. A Fertő-Hanság Nemzeti Park mozaikos szerkezetű. A védett területek nem alkotnak összefüggő egységet. A kikelet első hírnökeként tavaszi tőzikék milliói borítják a csáfordi erdőt. A Répce szabályozatlan szakaszán csaknem eredeti állapotú a kis vízfolyások vadvilága. A 2 évszázados kocsányos tölgyek és a magas kőrisek közé rendszeresen kijönt a folyó, és megtermékenyíti a ligeterdőt. Amikor a Hanság láperdeit melengetni kezdi a tavaszi napsugár, a barna színű mocsári békahímek pár napra különös átalakuláson mennek keresztül. Világos kék nászruhát öltenek. Az ugatástól hangos pocsolyák apró műalkotássá válnak. A víztükrön egyesülnek a békák hideg színei és a partszegély meleg reflexiói. Megkezdődik a színpompás vetélkedés. Egykoron a Fertő összefüggő vízrendszert alkotott a Hansággal. Ma a Fertő-tó és a Nyirkai Hany féltve óvott vízes élőhely. Madárfajok százai fészkelnek ezen a változatos tájon. Az átvonulóknak pedig kiemelten fontos táplálkozó és pihenő állomása.
A kizöldült marhajárások szikes gyepei között kisliba óvodák aprózzák lépteiket, és táplálkoznak a vízállásokban. Az aggódó szülőknek állandóan résen kell lenniük. A zsenge libahús ellenállhatatlan vonzerő a puszta ragadozói számára. A Soproni-hegység hegylábi mocsárrétjei közül néhányat a védett szibériai nőszirom csoportjai díszítenek. Európa nyugati részétől egészen a Bajkál-tóig őshonos ez a méteresre növő sudár évelő. A legeltetett gyepeken cseperedő ürgekölykök hancúroznak. A 8 métert is elérő járataikat elhagyva könnyen magukra vonhatják az itt fészkelő parlagisasok figyelmét. A Kárpát-medence egyik legritkább gerinces faja, a fokozottan védett rákosi vipera is élelem után néz. Jelenleg alig egy tucat elszigetelt populációja ismert. A fajvédelmi program sikerének nyomán itt már egy valamire való tücsök sem lehet biztonságban. Egy szalmabála pont megfelelő hely, hogy a hamvas rétihéja elfogyassza lombszöcske uzsonnáját. Az aranysakálkölykök inkább hancúrozó helynek használják. Oda a nyugalomnak. Amint a reggeli frissesség elillan, a déli forróság már a tisztálkodás időszaka. A szürke marhák porfürdőznek, a bivajok pedig inni térnek a kis csatornához. Az óriások nyomában rovarokat szedegető seregélycsapatok is felbátorodnak. Jól esik a hűsítő víz. A teljes hazai és osztrák fertőtáj része az UNESCO ember és környezete programjának. A helyi gyepgazdálkodás, szőlőkultúra és nádgazdálkodás jótékonyan segíti az életközösségek fennmaradását, akárcsak a hagyományos állattenyésztés. E határokon átívelő kultúrtáj közel 75 000 hektáron immár 2 évtizede világörökségi helyszín. A nagyszenki Széchenyi kastély előtti platánsor varjúkárogástól hangos. A mindig éhes fiókák mohón várják élelemmel visszatérő szüleiket, hiszen a varjúgyomor az, amely sohasem telik meg.
Az éjszaka retteget urának fészekalja nem ilyen lármás. A Soproni hegységben és a Hanság síkvidéki erdeiben is rendszeresen költ az uhu. A talajon megbúvó fiókák az álcázás mesterei, köztük nincs szükség vetélkedésre, mindannyian jól lakhatnak. A menüsor változatos. Vándorpatkányt, tőkés récét, mezei hörcsögöt és nyúlfiókát is bespájzoltak a szülők. Így hát egy kis kedveskedés, kurkászás is belefér a szárnypróbálgatás közepette. A Hanság otthont ad egy hasonlóan ritka fajnak, a vörös kányának. Fészkébe jellemzően műanyag hulladékot is beépít, melyet más ragadozók éléskamrának tekintenek. A védtelen fiókának esélye sincs egy kifejlett héjával szemben. Egy másik fészekben a jeladóval ellátott kányafióka már akkora, mint egy héja. Mégis megeshet, hogy kirúgja a fészekből a konkurens ragadozó. Szerencséjére éppen a jeladó az, ami megmenti. Ez a fiatal hamarosan szárnyra kell a síkság felett. A magasból úgy fest, mintha nem is evilágítájon járnánk, a vízről viszont csak a zárt nádfalak hullámzása érzékelhető. Különös atmoszférája van a nádast átszelő csatornákat vezetett nemzeti parki túrán felfedezni. A rengeteg, egész évben búvóhelyű szolgál a szűk nádi váltókat járt óvatos szarvasnépnek. Amikor búcsút int a nyár, a nádas ezernyi hangjába feszültséggel teli mélyek vegyülnek. A fertő bikái jól ismerik egymás öblös hangját, évről évre összemérik erejüket a nádfalak szegélyezte színpadon. Sziki őszi rózsák festik meg a bőgő helyet. A takarásból színre lépnek a szeptemberi fertő harcosai. Kezdődhet az előadás. Kiki saját rudliát terelgeti, a tehenek illata mágnesként vonzza az udvarlókat. A küzdelem egész éjjel folytatódik, nincs megállás. Mikor a horizonton kirajzolódnak a Schneeberg és a Raxi-Alpok körvonalai, a tóparton még javában tart a vetélkedés. A párafoltok lenyűgöző játékba kezdenek. Megesik, hogy a virradat még kint éri a szarvasokat az asztallap simaságú réten. Nem fokozható tovább a pillanat, a színdarab a csúcspontjára ér. Seregély csapat kavarog a főhős mozdulatainak ritmusára. Egy öblös torok hördülését szárnyak ezreinek suhogása kíséri. Ezt a zeneművet a természet komponálja. Mire a nap ereje felszárítja az utolsó párafoltot is, a rét ismét elcsendesedik. Hamarosan a vidék hangjaiba darvak kiáltozása vegyül. Az utóbbi évtizedben egyre nagyobb mennyiségű vonuló érkezik hazánk ezen szegletébe is.
Nyomukban már érkeznek is a tundráról a hatalmas vadliba csapatok. Akár 25 000 egyed is a Fertőn tölti a tél nagy részét. A Fertő talán legszebb téli pillanatai, amikor a Nemzeti Park hangoskodó jelképei a vízről szárnyra kelnek és ellepik a vetéseket.